Köszöntük mindenkit, én Tűzkös Salamon vagyok, és ebben a videóban OH példakirakásokat fogok mutatni. Azért csinálom ezt a videót, mert nagyon sokan kértétek, és mellesleg ez a specialitásom, legalábbis eddig az egykezes kirakás, és hát akkor kezdem is. A keverések majd egyébként ott lesznek a leírásban. Most a szokásomtól eltérően ezt a videót ilyen minden színre fogom kezdeni, ezért hát most a kéket választom. Itt ugye látom, hogy a narancs és a vörös egymással szemben nagyon jól bemozgatható, ezzel a fehér ide betehető. A sárgáról nem is beszélve, hogy ez jó pozícióban lesz. Így. Ezt követően ezt a párt látom. Ez a vörös-fehér. Magától párosodás szuper jó. Hát itt sledgehammerrel teszem, hogy orientáljak két élkockát. És utána a végén ez. Az orientáció nagyon egyszerű, 4 lépéses volna és Z permutáció. Második keverés. Hát ezt fehérre fogom kezdeni, de hát ez marad. Úgy fog kinézni majd, hogy a narancssárgát befordítom így, hogy a kéket betehessem, akkor a vörös ugye ide kerül, U2-zök beteszem, visszateszem, és akkor a zöld ott lesz. És ugye így. Hát itt most látom ezt a párt, ezt a narancs, zöld, fehér. Megint ugye sledgehammerrel teszem be. Igaz, hogy most nem, hát igen, orientáltam vele egy élkockát, azért annyira nem mentem vele. Ez a pár. Ő következik. Ez egy dupla szexi átfogás, és így. Hát utána már csak a végén ez maradt nekem. És gyakorlatilag ezt csináltam, hogy így. Igen, egy orientáció. És egy G-perm. Nagyon jó, nézzük a harmadik keverést. Hát igen, ez is egy nagyon-nagyon jó fehér kereszt lesz. Állok a csábításnak. Ezt úgy fogom megcsinálni, hogy a kéket és a zöldet beteszem, és már csak egy egyszerű vörösen marad. És ugye látom, hogy ez a pár itt van, tehát nem forgatok így kettőt, hanem kiveszem, és akkor itt megmarad. Akkor megyek azonnal az első páromra, utána jön ő, ezt közben nézem. Próbálom legalábbis, magától párosodás és easy kész, nagyon jó. COLL algoritmus, ez a kettő ugyanaz, ez a kettő átellenes. És hát ez esetben LPL skipünk volt. Ez egy nagyon jó kirakás, az ilyenek nekem 13 körül szoktak is kerülni, nagyon jó F2-vel, COLL LPL skip. Nagyon jó. Sajnos ezt sárga keresztre kell kezdenünk, mert nagyon jó a sárga kereszt. Méghozzá úgy, hogyha a vöröset ide a narancshoz befordítom, akkor a kéket nagyon jól be tudom vinni. Majd egy R2 után egy U vessző és egy ilyen F. És akkor így meg is van az első két sor. Itt van egy ilyen egészen jó pár. Ő és ő. Sledgehammerrel teszem be. Igen, ezt követően ugye... hát, hogy ne rontsam el ezt az élkockát, ezért így csinálom. Mert ugye az OH kirakásokban azt meg kell érteni, hogy nagyon fontos, hogy ne rontsuk el az élkockákat. Igen, és egy edge control-t alkalmazok ide, ugye így valahogy. Igen, erre nem tudok ZBL-et. Most elkezdtem egyébként az ZBL metódust tanulni,
úgy 2 héttel ezelőtt, és már 6 algoritmusnál tartok, igen, nagyon sokat sikerült tanulni, de hát ezt még a standard COLL-el oldom meg. De hogyha lesznek ilyen jó ZBL algoritmusaim, akkor az nagyon jó lesz. És ugye a rendes ilyen permutáció. Nagyon jó. Szerintem nem annyira jó keverés ez. De narancssárgára megpróbálom, de hát ide a kéket a zölddel szembe bemozgatom alapból. Ugye helyükhez rakom, hogy a fehéret be tudjam tenni, és akkor már csak a narancs marad. Megpróbálom ezzel a 2-vel kezdeni. Utána ugye látom ezt a 2-t, alapból megyek tovább rájuk. Hát így ezt a párt, ezt a kék-fehéret megcsinálom. Most azon gondolkozok, hogyan csináljak edge controlt belőle. Ugye, van időm gondolkozni, gondolkozok. Hát ebből nem lesz jó edge control, ez lesömör és ennyi. Az OLL itt meglehetősen jó, sajnos nem lesz illetve hát élpermutáció, mert ez a 2 átellenes, és ez a 2 is. Tehát mondom, egy G-permutáció lesz. Ami nem rossz, csak hát nem is jó. Na jó, akkor nézzük a 6. keverést. Itt szerintem ez egy abszolút zöld kereszt lesz, teljesen jó. A narancsot befordítom ide, a vöröset befordítom a narancssal szembe, a fehéret így, és akkor már csak a sárga kell, és így mégis van a keresztem. Igen, elég jó lesz, mert itt van egy nagyon jó easy-készem, utána van még egy nagyon jó easy-készem, tehát 2 nagyon jó easy-késszel indítottam. Hát valószínűleg majd keresztem lesz, de hát valószínűleg a végén egy ilyen élpermutációt fogok kapni. Ezeket itt láthatjuk. Mert hogy... Igen, így. Hát igen. Ahogy megjósoltam, megkaptam az élpermutációt. Jó kis megszokott út. És akkor nézzük az utolsó keverést. Amit én most fehérre fogok kezdeni. Itt van ez a vörös, a vöröset ugye a kék mellé fordítom, hogy utána beforgathassam a narancsot. És hát ugye most megcsinálom a zöldet is a végén. Ezt követően látom ezt a párt. Ezt a párt. Gondolkozok, hogy csináljam meg edge controllal, hogy ne rontsam el azt. Mindegy, elrontom. Se baj, lesz másik belőle. Igen, teljesen jó. Igen, itt van. Először ezt teszem be, mert hogyha ezt tenném be, akkor nem orientálódna elkocka, ezért ezzel kezdem. Így viszont egy FSU2F után már könnyen meg tudom csinálni a jó kis COL elemet, ez a 2 általános, ez a 2 ugyanaz, és egy jó perv. Igen, de hát annyi a lényege gyakorlatilag az OH-ban, az LL-eknél, hogy próbáljunk keresztet kihozni, tanuljuk meg rá a COL-et, és egyszerűen bedaráljuk. A COL-ek ugye többsége RU fordításos, nem beszélve az ugye élpermutációkra, de hát így nagyon jó LL-eket tudunk produkálni, és ezt itt láthattátok a videóban. Ezzel meg is köszönöm a figyelmet, remélem tetszett a videó, és hasznosak voltak a példakirakások. Ezzel el is köszönök, sziasztok!